Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. ...1919. március 28-án jelent meg a Földművelésügyi Népbiztosság rendelete, mely az egész ország területén betiltotta a lóversenyeket, káros nagyúri passziónak minősítve azt. Elrendelte egyidejűleg a lóversenyterek felszántását, hogy azokon a továbbiakban a proletárság ellátására mezőgazdasági termelést folytassanak, azaz kertgazdaságokat létesítsenek. Ezen a napon a Földművelésügyi Népbiztosság kertészeti megbízottja formálisan át is vette a fővárostól az Aréna úti régi lóversenyteret, melynek helyére később a Népstadion épült, valamint a Kerepesi úton a Ligettelki dűlőben lévő új lóversenyteret, melyen ma a Kincsenpark található. Ezeken pár nap múlva, április 1-én meg is kezdődött a munka. A proletár diktatúrával új dolgozó réteg is született, a fejmunkások csoportja. Azok tartoztak ide, akik korábban olyan szellemi munkát végeztek, melynek létjogosultságát az új rend nem ismerte el. Előttük 4 szakma lehetősége állt, hogy a munkásság soraiba beilleszkedhessenek. Lehettek katonák a Vörös Hadseregben, továbbá kertészeti, mezőgazdasági vagy ipari munkások. A főváros népbiztossága 2 gőzekével szántatta fel a lóversenypályák mintegy 300 holdnyi területét, melyet a Földművelésügyi Népbiztosságnak 1 évre adott át. Megművelését szakképzett kertészekre bízták, akik szövetkezeti alapon végezték a munkát. A 10-20 holdas parcellákat zöldség- és főzelékfélékkel, salátával, tormával, tökkel, borsóval, paradicsommal, uborkával és dinnyével vetették be. A lóversenytéri fogadóirodák az új rend számára a teljes anyagi romlásba döntő játékszenvedély és a becstelen meggazdagodás jelképei voltak. Lebontásukkal az emlékét is el akarták törölni mindannak, amit jelentettek számukra. A bontásból megmaradt gerendákat és téglákat új munkáslakások felépítéséhez használták fel. A forradalmi kormányzótanács határozata alapján március végére a cukrászok szakszervezete valamennyi nagy cukrásznál végrehajtotta a szocializálást, vagyis a köztulajdonba vételt. A volt tulajdonosok üzemvezetőként ott maradhattak üzleteikben, így Zserbó Emil is vezethette még Gizella téri, a mai Vörösmarty téren álló cukrászdáját. A közönség pár nap alatt kicserélődött, munkások és vörös katonák 2 sorokban várakoztak nap mint nap az épület előtt, hogy végre ők uzsonnázhassanak a tükörablakos, selyemkárpitos termekben. A sütemények ára egységesen 1 korona lett, de az elvitelt a nyersanyaghiány miatt szakszervezeti igazolvány bemutatásához kötötték. A 20. század elejére a légszennyezettség egyre nagyobb gondot jelentett Budapest lakosainak, ami elsősorban a város belterületén lévő gyárak, üzemek korszerűtlen tüzeléséből adódott. A mai Szilágyi Erzsébet fasor és a Pasaréti út találkozásánál elterülő egykori Dráse-féle téglagyár az általa kibocsátott füstelés korommal már régóta szennyezte az egyre jobban beépülő budai hegyvidék levegőjét. A gyártelep megszüntetését elsősorban a Szent János Kórház és a tüdőbetegek gyógyulását szolgáló Erzsébet szanatórium közelsége indokolta. A téglagyár amúgy is útjában volt a város terjeszkedésének, mely helyén ma a Vasas sportpálya és a környező villatelep áll. A gyárat még a háború elején 1914-ben lebontották. Kéményének ledöntésére azonban csak 1919. április elején került sor.
Április 6-án, vasárnap a Vörös Hadsereg népszerűsítésére úgynevezett Vörös Toborzó napot rendeztek, melyről a Vörös Ripolt film is beszámolt annak idején. Az elveszett híradóból nemrégiben előkerült a most látható rövid részlet. A menet délután 2-kor indult a Lánchíd Budai hídfőjétől, majd a Fürdő, vagyis a mai József Attila utcán át ért az Andrássy útra. A felvonulók hatalmas kifeszített vörös zászlót és plakátokat vittek a menet élén, míg cigányzenészek forradalmi dalokat játszottak. Az Operaháznál és az Oktogonon is megállt rövid időre a közben óriásira duzzadt tömeg, hogy meghallgassa az ott elhangzó szavalatokat, beszédeket. A munkásokkal, proletár küldöttségekkel együtt vonult a Vörös Hadsereg egy százada és egy orosz különítmény is. Amikor a katonazenekar az Internacionálét játszotta, az egész tömeg megállt, úgy hallgatta a munkások himnuszát. Automobilokon színészek, zenészek szavaltak és énekeltek, végig az egész úton. Az egyik gépkocsin az ünnepelt primadonna Fedák Sári, Cerkovics Béla, a kor legnépszerűbb slágerkomponistája, Fehér Artúr színész és Pap Jancsi énekes komikus szórtak röpcédulákat a körülöttük tolongó embereknek. A toborzó menet a Körönt felé haladva végül a milleniumi emlékoszlopnál felállított színpadhoz érkezett, ahol színészek adtak műsort, majd Pogány József és Szamueli Tibor népbiztosok éltették a Vörös Hadsereget.